De nekem tetszik ez a kocsi. Nem ebben a rohadt mustásárga színben, de... Ugye, az egyetlen autó szerintem a világon, amikor a legmagasabb pontja B-oszlop mögött van. Meg vagy, Rolandom? Szegény Toyota megint addigra teszteljék, miközben már mindenki ilyen... Mindenki belazult. Na, majd jó lesz. Na. Majd jó lesz, csak nem most. Jö. Na, 5 óra, még van egy percünk, hogy ezt felvegyük. Ezt már biztos bevágta Roland. Sziasztok, üdv mindenkinek! Igen, egy forgatási nap végén vagyunk már, ez a fáradtságunkból és az arcunkon megjelenő ráncokból is látszik. Két csodálatos autó lesz velünk, egy új Prius és egy olyan BMW, ami még nem volt 840D, de most nem Grand Coupé, meg Grand Coupéként már volt, sőt a legjobb dízelidőt is birtokolja. Ez most csak a sima 840D, ezek lesznek a mai feladatok a fiúknak, már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A Modellautóbázis. Csatornánk partnere az Unibet Magyarország. És akkor a Prius az első játékos, aminek nagyon érdekes a története, mert hogy épp hogy megkaptuk. Kelendő is, mi is nagyon szerettük a teszten, marha drága, ezt azért hozzáteszem, viszont az jött ki az utcai tesztünkből, János, és ez nekem nagyon megragadt, hogy ez egy nagyon jó, sportossá vált, baromi jó kocsi, csak nem tudjuk milyen Prius. Tehát, hogy a vásárlóknak nem biztos, hogy megfelel, mi imádtuk. Hát igazából tök furcsa, mert azzal, hogy a Prius hajtását úgymond mindenbe átmentették, tehát Corollából, mindenből, meg CHR-ből, mindenből tudsz venni ilyen hagyományos hibridet, olyan, mintha a Toyotánál gondoltak volna egyet, és akkor mitől lesz még érdekes modell a Prius, ha ezt nem tudjuk már újra elsütni, és akkor egy ilyen teljes felfogásváltás van, és akkor az legyen sportos, megnézzen ki jól, tehát hogy azért elég vadul néz ki a régebbiekhez képest, és ugye bár a bizonyos piacokon még mindig elérhető normál hibriddel, de ugye itt nálunk csak a plug-in hibrid kapható, és ugye ebből adódóan az ára is az űrbe kilőtt, de ugye ez a műsor nem erről szól, hogy itt nem fejtem ki bővebben, de lényeg a lényeg, hogy ugye ezzel együtt a teljesítményt is ugye el tudták vinni, mert csak az elektromos rész 163 lovas benne, ugye egy 2 liter szívó van benne a 151. Most a kettőből hogy jött össze a 223 lóerő, ezt ne kérdezzétek meg, de ennyi van. De ugye ahhoz képest... Úgy váltják mindén az eurót. Igen. Ahhoz képest, hogy eddig hol tartottunk a Priusoknál, tehát ez a 130 valahány lovak, ahhoz képest a 223 az egy szép váltás. És igazából, ugye amikor vezettük, meg teszteltük, és a futóművés sokkal sportosabb, mint az eddig. Maga az ülés pozíció is, mert hátul ülsz, lent ülsz, ugye maga a formája is furcsa, de igazából az egész ilyen sportosabbnak van kitalálva, ami nagyon vicces, hogy ugye 6-8 alatt gyorsul 100-ra, amit azt hiszem szögre megegyezik a GL86-nak az automatájával. Tehát, hogy a saját sportkocsiuk... Igen. Tehát, hogy... Szóval ez egy érdekes autó, és ugye a Toyotával, amikor beszéltem, mondtam, hogy mivel már mentünk Priusokkal, akkor már menjünk már azzal is, ami a sportosnak kimondott, és hogy mennyivel gyorsabb, mint a régiek. Mert ugye ebben domborít igazából a régiekhez képest, meg abban, hogy ezzel tisztán elektromosan is tudsz menni. Persze az előtt is volt már plug-in hibrid, de azok azért nem mentek ki a világból, ezzel már ugye a teszt alapján egy ilyen 70 és 85 km között simán elmész, igen. Ennél nagyobb bemutató nem is kellett, játszátok le, hogy ki kezd majd a Priusszal. Én. De mint a fölébredt volna, láttad? Igen. Hogy mi volt a kérdés? Ja, én. Ja. Olyan űrhajó formája van hátulról. 55. Hát, annál láttam ma már nagyobb számot, és akkor finoman fogalmazok.
A 6-8-as De- gyorsulás most így, Igen, de cserébe meg a kanyargós részen ez is nagyon szépen átmegy. mondom, nem a sportkocsikhoz kell nézni. Jó, hanem nyilván. Priusszal milyen időnk van? Nincs. Mi az, hogy nincs? Nem mentünk Priusszal. De menni kellett. Hát akkor nincs itt a listába, vagy nem találom, hát. Akkor nincs beírva a Toyoták közé. Akkor még annyira régen mentünk. Igen, lehet. De még minden időn megvan, még a Toyota Verzo és FJ Cruiser is megvan. Hát ezzel nem rég mentünk. Majd hasonlítom én itt neked Corollához, fiam. De jól jön, jó. Emeli a hátulját, menj már. Ennek az is segít, hogy ilyen viszonylag nagy a felnie. Sőt, a légememása is. A korábbihoz képest. Azt mondtad, hogy megnövekedett. Igen, az romlott pont. Ezzel mondjuk elbasztak. Tudod? Tényleg utolsó forgatás, nem ez a- hallod? Mondjuk ezzel pont elbasztak. Jézusom. Nem, egyébként minden szempontból szerintem jobb autó lett, csak mint csomagtartó, meg térkínálat, hogy énekbe léptünk vissza. Tehát Majd a jövő héttől hány Nem ez ilyet lesz fogunk a követ- látni az utakon? Egy! nem ez lesz a következő űrtaxi. Fia, a kanyarokban rohadt jó, az egyenesben olyan, mintha nem akarna menni. Igen, ahhoz képest, hogy sportban van, és jó Igen. Istennek is hajtani kéne benne. Igen. Na, hadd látom. Először cégen belül. 52. 52? Legyen 52. Ilyen Yaris TS-re gondolnék, vagy ez a CHR. A CH-t meg kéne, hogy várja 51. 52, Ajjajjaj. 293 ezred, Mögötte van pont. idő, 1 perc, 40, 158 ezred. Hát azért még a Maki is meg tudja verni 2 körön. És a CHR megveri ugyanúgy 2 körön, ott 2 tizeddel. Itt meg 1-jel, igen. Tehát, hogy konstansan ugyanannyival jobb mondjuk egy CHR. És ez ugye, gondolom ez a 184 lovas. A második körön már csak villannyal ment. Tényleg? Igen. De miért? Nem tudom. Benzinmotor nem Nem, második körön nem kapcsolt be. Nem tudom. Padlógást nyomtam, és Ki hozta ezt a kocsit? Te nem mész haza? egy sportüzemmódban pont, hogy az kéne egy éjjel Akarunk így még egy kört menni vele, vagy haza akarsz jutni? ne, hát ki meg kell kell próbálni, védelni. biztos jó. 52 793, 1 tizeddel lassabb, mint a CHR, ugye az a 184 lovas verzió. Első körben még ment. és 2 körönként pedig 2 tized, tehát igazániból konstansan veszít. Én egy picivel jobbat számítottam erről, János is inkább az 51-ben gondolkozott. Kanyarokban jó ment, egyenesben nem akart menni. Igen, tehát pont mikor ráfordultam a hátsó egyenesre, akkor elkezdtem gondolkozni, aztán... Meg kávét főzni. Igen, körülbelül, tehát volt időm, és akkor rájöttem, hogy hát azért az a 223 lóerő nem alul van, hanem lehet, hogy túl van becsülve, mert nem érze belőle semmit. Aha. Hát főleg így, ha nem kapcsol be a benzinmotor. Ott még ment. A másik körben valamiért úgy Mert gondoltam, ha nem hogy megy, akkor csak 163 tud lenni, Igen. tehát Igen. nincsenek csodák. Úgyhogy a kanyarokban jó volt, bár amikor visszalépsz, és hol a hátulját kicsit így meglöki, hol az elejét, vagy így nem tudom, ilyen elég fura volt, de nem vészes, meg egyébként jól fordult, tehát az úgy láttuk még is. jó lenne. Első Akkor három. ráfordulsz az egyenesre, és És nem. semmi. János, hát figyelj, Ilyet még nem hallottam, hogy egy hibrid autó... úgy autózzál, te nem mész haza, csak szólok. És olyanok vagyunk, tudod, mint a Top Gear, hogy nem mentünk senkit, ott hagyjuk az út szélén. Te sportba állandóan járni kéne a motornak, Igen. nem? Igen. Hát nem. Na majd én itt meg... Na majd ő. Ő híres Toyotás, vigyázni kell vele. Erő átvitel Eco, mi van? Jó, hogy ilyenkor forog a GoPro, hogy így Ami a jó hír, hogy nem volt sávelhagyás, meg táblafelismerés, semmilyen csipogás nem volt, úgyhogy az jó. Az jó? Az jó. figyelj, még mindig nem mozog benne a benzin. Mondjuk múltkor a VTI-be se, de mindegy.
Nem tűnik úgy az arca, mint aki látna a megoldást. De most jó lesz. Beindult. Most elindult. És hogy kilőtt? Hát, azért nem mindegy. Hát azért nem. Már amikor teszteltük, akkor se voltam kibékülve ezzel a mustársárga színnel. A formát imádom, de hogy Látod, a Nocta 5 perc alatt átmatricázza, úgyhogy nem az gáz. igaz. Igen. Nekem az eleje jobban tetszik, mint a hátulja. Nekem az egész autó nagyon Igen? tetszik. Aha. Szerintem tök jó formája van. Meg látod, most úgy benne kényelmes és körbe lesz. Kényelmes, Tehát, persze. Nem, az úgy jó. nagyon jó irányba változott, de nem lett Prius, tehát hogy ezt azért jelentsük ki. Hát mindegy, most nem azt hiányzik. A autó. Ó, hát még vészvillogós fékezése is van. János tépi szakajtja. A mai forgatáson az első autóban elértétek a rázót. Nem pont a Priusra tippeltem volna. Csak elektromosan nézve jobb, ment rosszul. Meg úgy te se? Ja. Nem, most megy a benzinmotor, Most hallani. Persze. Most megy. Ennyi. Na, Most végigcsinálta a munkát. nagyon jó. Lehet, hogy neked valamilyen izére állította. Ilyen. Lehet valami kis Safety villannyal. okosságra. Ja. Anna az X545 elvel mentünk olyat is, hogy csak villannyal, meg Igen, hibridbe. Hibridbe is, igen. Hát a villanyeredmény az olyan is lett. Hát igen, de jó ötlet volt az is. Az új az gyorsabb lenne, már erősebb a villany. Igen. Csak kutyát nem érdekel. Mármint, hogy mennyit megy villannyal. Engem érdekelt akkor. Első Na? kör Nagyon menő. 51, 221 ezred. 1 másodperc. Idő 1 perc, 37, 583 ezred. Azt már nem látom. Most annyira bekapcsoltam a benzinmotort, hogy Most nem akar lesáll. leállni. Igen, nem fújnád el? Figyelj! Nagyon tudsz. Na ez azért már egész más, mert 1 másodpercet azért javultál. Na. Így, hogy mondjuk megy a motor benne. Tehát ez azért, tegyük hozzá, kellett. A szóval működött, de nem tudom mikor szűnt meg működni, egyszer csak azt tűnt föl, hogy Hát de máshogy semmi szólt nincs. a Igen, Jani alatt. persze. Rájöttem, hogy ha autón hagyod, hogy hibrid vagy elektromos, gondolom, akkor ő tényleg így valamilyen hiába váltott sportra, az nem számít. Ő valahogy kigenerálja, hogy mit használ. Most meg ugye bekapcsoltam, hogy fix hibrid és úgy sport. Aha. Tehát mintha a kettőnek nem lenne köze egymáshoz. Logikus. A másik kedvencem, hogy ilyen se tapasztaltam még, hogy akkor mész be a sikánba, hogy általában ott felfele üt az és azt szokott ütni, hogy felmész rá. Itt az üt, hogy leugrik róla. Tehát így felmész, és mi volt ez? És úgy Egyébként kirúgja. tényleg a jobb első. Jobb elsőt Igen, úgy én is azt kilövi hittem, az valami űrbe. kátyúba mentem, de mondom, eddig nem volt Nem, ott. és ugye a másodikra rájöttem, hogy ahogy lelép a rázóról, úgy kilövi a kereket, hogy Miket tudtok találni? Egyébként tényleg. A javulás az egyébként például a Toyota GT86-nak nem tesz annyira jót, mert azt már megveri 1,5 tizeddel, és a 2004-es Celica 1.8 TS mellett mögött van. az Úgyhogy szomorú. ez már egyébként nem egy rossz idő. Mondjuk akkor ki a Ceed GT, ugye az egy 200 lóerős 2 liter turbo. 204, ja. Igen, 1.6, nem? Hát figyelj, most ez az idő már az, amiért ide hoztuk. Tehát szerintem Veloster Nem, ez Turbo, teljesen jó. Nem, ez itt teljesen jó. Igen, ezzel már egy pillanatnyi baj. De elektromosan se volt rossz. igen, tehát így mind a két motor megy egész meggyőző. Mondjuk, ha már itt felszoboztatok az elektromost, azért az MG4 meg a Honda E, az mind a kettő előtte van 1,1 tizeddel. Ja. De az teljesen elektromos, az más. Hát én értem.
Ne próbáld meg megvédeni, de egyébként így már azért nincs akkora probléma, úgyhogy ezt Na már... és az előző Priushoz képest hogy áll? Azt mondja, nincs Én nem Prius. találok a listába. Azt mondja János, hogy mentünk előző Priusszal, esküszöm, utána fogok nézni. Itt a Toyota listában, ebben a 30 autóban nincs előttem. Most már akkor kedves Prius tulajdonosok, ha valaki, Igen, valaki hozzon egy előzőt. Hogy össze tudjuk hasonlítani. hogy össze. Na jó van, ez volt a Prius, és most mindjárt átérünk a BMW-re. A sebesség támogatója a Bex Csapágy webáruháza. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. A műsor támogatója a Székely Csemege. És akkor 840D, Csabi, gondolom neked azért ezt az autót nem kell bemutatni, viszont te be tudod mutatni a nézőknek. Csik Norbi hozta, tehát ez alapvetően egy használt autó. Mit kell róla tudni, mert összességében azért itt kamerán kívül folyamatosan azt beszélgettük, hogy ez mindenkinek tetszik, ez azért egy jó konfiguráció, jó kocsi. Most már azt gondolom, hogy a mai új autó árakhoz képest, amennyiért ezek mennek, az is már kezd ilyen elérhető árba lenni, ez nagyjából egy ilyen 20-as nagyságrend. De mit kell róla pontosan tudnunk? Igen, ez egy nagyon népszerű ilyen utazóautó. Ugye a Grand Coupé mióta megjelent, azóta az még népszerűbb, és ebben a modern generációban az sokkal nagyobb is, mert 15 centivel hosszabb, hogy hátul is nagy lábtér legyen, stb. Egyébként ugye ez 3 literes dízel, 320 lóerő, 6 hengeres természetesen, nagyon jó hangja van, nagyon jó teljesítménye, hát ezzel lehet utazni jó messzire, de szerintem ez főleg két személynek, meg csomagoknak kényelmes, úgyhogy gyakorlatilag ezek a legfőbb ismérvei. Hát meg ez ugye M-sport csomagos, látva. Igen, mert ugye 40D-t lehet annélkül is kérni. Igen, mert nagyobb a fék rajta, meg a felni. János egyébként ugye a legjobb dízelidőt azt pont a Grand Coupé tartja. Igen, ezért oltogatott már, nem tudom mióta ezzel oltogat a Norbi, hogy van nála egy sima kupé is, és legjobb dízelidő. Igen, ugye összkerék kormányzás is van benne, azt mondta, úgyhogy az egyébként jó. Itt és akkor van esélyünk azért arra, vagy legalább hát figyelj, mivel rövidebb, ugye kisebb a tömege is. 150 kilóval könnyű. Meg ugye annyival rövidebb a tengelytáv is, ami szerintem ilyen szűk kanyarokban inkább előny, mint hátrány, ugye ez tempós pályán lenne hátrány, úgyhogy ja, szerintem igen. A lézer fényszóró is például nagyon sokat segít vele. Na, egyébként, ha én használnám, akkor azt imádnám. Speciál. Te nyerted a Priust, úgyhogy te döntesz. Legyek én? Na. De ezzel is mondjuk igen, tehát úgyhogy a benzinmotor is ment, úgy könnyű. Mint akitől elvették a kis mackolyat, mondjuk úgy könnyű. Ugye? Akkor szeretném menni te először? Nem, menjél. Bekapcsolgatja neked ilyen izébe, okosba? De figyelj, ez lehet, hogy V8. Majdnem úgy szól. Azért a kormányzás az miért húz rajta? Azt a kurva. Igen. Az összkerékkormányzásnak számtalan előnye van egyébként, amelyik autóba rendelhető, én biztos, hogy kérném, ha valaki ezen gondolkozik, mert nem csak a szűk városban a forgolódás, de egyébként az is, de a stabilitás, a menetdinamika számtalan előnye van. Úgyhogy az még egy autóban se tapasztaltam, hogy az rossz lenne. Ah. Kivéve, hogy a Megane RS Trophy R-be, amiből kivették, mert hát már súlycsökkentés miatt. Nekem egyébként a Talizmánban volt, és én szerettem, meg jól fordult tőle, de azért a körforgalmakban, amikor egyik irányba volt, és aztán kijöttek a körforgalomból, ő azért le volt maradva, és akkor így ódalazott, akit a valakba rúgtak. Néha volt olyan érzésem, hogy nem jössz? Igen? Te is itt vagy? Na. Jó, hát márka és márka között is vannak eltérések. Persze, egyébként. csak ha már Renault felhoztad. Igen, csak abból vették ki a sportmodellbe, egyébként a legtöbben nem. Benne van, igen. Most már például az új M5-be is lehet rendelni. Az előzőben még nem. 2,5 tonnához lehet, hogy kell is. Hát meg 5 méterhez, de lehet, eddig nem lehetett. De hogy jön ez ide? Nézzük a 840D. De húzza a kis popsiát magával. Figyelj, nem halad ez olyan lassan, ám? Hát még ki mondta, hogy lassan. Mondjuk kell is neki haladnia. Na, ott meg kifejezetten kilő. Igen.
És ez az ahhoz képest, hogy dízel, hallani, hogy megy, na, az Igen. is meglepő. Igen, meglátni is. Meglátni Tehát, is, igen. Ó, szépen 4 kerékkel csúszik be. Ide becsúszhat túlságosan. Igen, ellen kell kormányozni. Igen. 96-os az át, nem nem rossz. rossz, nem rossz az. Ide beereszkedett János. De a hangjába ítéve oda is keresztbe csúszik ki. De ez a jobbik hír, mert én attól féltem ortolós lesz. De úgy tűnik, hogy inkább elúszkál a hátulja. Ez új Michelin nem bírja annyira. mint egy jó régi Dunlop. Vagy Norbi felfújta 5 bárra. Most azért finomabban dobta be. Igen. Félje, jó nézett ki. Ez nem volt rossz. Nem. Szerintem megrúgja a Priust. Az talán. Mi a target? Első kör 48 677 ezred, összidő 1 perc 32 476 ezred. Ugye volt a 430D tuning, Igen. az előtt van. Na, De az 550D mögött, meg ugye lemaradva 7 tizedre a Grand 840D Coupé-től. Grand Coupé-től. Igen. Hű. Igen. És az... Tehát azért előbbre várnánk, úgyhogy van még előtted feladat. Jaj. És ez mennyi helyet is számít? Az annyi Igen. úristenit. Na Mizu. Nem tapad a hátulja, és emiatt Azt néztük mi is, hogy keresztbe mész be mindenhova. Látványosan, jó? Hát de lassú. kifele is, tehát ha visszatöbbször gázra, egyből áll keresztbe újra. Tényleg? Hát ma annyira nem tapad, hogy most már talán a második körre jó volt, szerintem nagyon nehezen melegedett meg a hátulja, vagy most sem meleg Menjél Csabi, szerintem, mert de akkor már nem egy jöjjön picit. ki. 48-677, 8 tizeddel lassabb, mint a Grand Coupé, 1 tizeddel lassabb, mint az 550D, és a 430D tuningnál, ami pár hete volt, annál pedig 1 tizeddel gyorsabb. De mondjuk 5 tizeddel lassabb, mint az S7 Audi. Tehát, hogy ebben még kell legyen, de láttam én is, hogy azzal szenvedsz, hogy gyönyörű, mert itt mindenki örült, meg tapsolt, hogy keresztbe mész be mindenhova, csak hát az lassú. Valamiért a hátulja nem akart megmelegedni, ugye hűvöske van neki már valószínűleg. Nagyon jó, meg a összkerék kormányzás zseniális. Az nagyon, azt láttam Csak is. pont ezért, mivel az elét, vagy ugye befordítja az elét, meg a hátulját, és így főleg nagyon hamar elúszik. Aha. Tehát most egy picit ilyen... Látványosan lehet vele menni. Azt láttuk. De ennél még lehetne még látványosabban. Tök jó ereje van. Igen, azért ez a lóerő már elég mindenre, nem? Tehát Persze, nem se nagyon jó több megy, mint- nagyon jó megy. Tényleg ez az egyetlen furcsaság, hogy ugye gépészkedsz befele is, meg kifele is. Aha. De nem azért, mert rossz a kocsi, hanem mert a hátulja ennyire nem tapad az elejéhez képest. Jó, hát azt minden évben bebizonyítjuk kb. Minden autóval, hogy a guminál nincs fontosabb ezeken a pályákon. Tehát hozhatsz ide 8 milliárd lóerőt akkor is, amíg a gumi nem olyan rajta addig. De azt sem mondanám, hogy rossz, csak hogy a kettő nincs arányba. Tehát ugye amúgy jó állapotú gumi van még szerintem, csak valahogy az eleje hamarabb megmelegedett, mint a hátulja, és így. Ott még az első 3 kanyaron még neked is, ahogy Csabinak is olyan szépen húzta a hátulját. És azért marha gyorsan történik ám, tehát Persze. hogy itt már látjuk, hogy azért a 48-as idő környékén azért hirtelen megtörténik minden. Hát ott az egyenesbe, az bődület, ahogy elindul. Az a szép egyébként, ahogy átjön a rázó. Az is olyan szépen lelép róla. így. Szépen kivált vele, ez nem volt rossz. 89, a tiéd egy kicsit gyorsabb volt az átmenetem. Mint egy picit, mintha mélyebbről gyorsítottál volna ki.
Még nagyon ráhajtom. És így egy más szögbe áll a kocsi már a legelején. De neki is mozog még mindig túlságosan. No, szerintem a második körben már javult a helyzet, de... Ez már szép most így. Ez nem voltak ezek rossz körök egyébként. Két kör már megválasztoszi, de valószínűleg egyen is. Jaj. 48 254 ezred, összidő 1 perc 31 615 ezred. 8 tized a két kör, és a tied, és azt hiszem 4 tized az első, igen, tehát konstansan 4 tized. És így már a 48-254-jel már csak 2,5 tized lemaradása a Grand Coupéhoz képest, és ez az idő már ega az S7-hez. Tehát, hogy igazándiból valahol ott a második dízelidő környékén van. Sőt, olyannyira, hogy az S7-tel ezredre azonos az ideje. Javítottál 4 tizedet egy körön és 8 tizedet a két körön, tehát azért sokat javultunk. A Grand Coupétól még mindig le van maradva 2,5 tizeddel, viszont második dízelidő, mert az S7-tel ezredre azonos a köre. Úgyhogy azért ezzel sokat javítottál nyilván a márkán belül is, csak megnéztem gyorsan a rendszert is, mert így lenyomta az 550D-t is, tehát tényleg második dízel már BMW-n belül is, meg második dízel egában az S7-tel zusammen. Olyan tisztább kör volt, mint olyan egy picit talán. Nyilván ugye tudtam, hogy csúszni fog, igen. De valószínűleg nekem már kicsit kevésbé. Szerintem bőven van még, ugye, hogyha egy még jobban tapadó szett gumival megkínálnánk az autót, akkor még sokkal jobb lenne, de az ereje nagyon rendben Tehát van akkor meg. tudna a Grand Coupénál jobbat menni? Mert ezzel a gumival a 2,5 tized, akkor azt mondod, hogy így tudna. Tudna, biztos vagyok benne. De egyébként tök jó, olyan kis feszes a futóműve, meg olyan szépen. Ahhoz képest, hogy mekkora nagy autó, ahhoz képest elképesztően agilis. Úgyhogy egyébként nagyon jó. Hát meg ezzel a hátsó kerékkormányzás iszonyat jó kormányozható. Nagyon komolyan fordul. Egyébként az, hogy csúszkált egy picit, élvezetessé tett, ebben vallom, még ha időben nem is segít sokat. Igen. Tökéletes végszó. Köszönjük, hogy ezen a héten is velünk tartottatok, tegyetek majd így jövő héten, és akkor is lesz laptiming addig. Insta, Facebook, YouTube, TikTok, bármin, ott vagyunk mindig, jövő héten jövünk, sziasztok! Üdv mindenkinek, nagyon nagy szeretettel köszöntünk újra mindenkit a Laptimingban, innen a Balatonparkról. Most egy olyan autót, ami egyébként volt már nálunk Kapucson, és imádtuk is, meglepőt is ment. Kíváncsi vagyok, hogy itt mit fog tudni, ez egy tuningolt TTRS, amit egy nagyon kedves nézőnk hozott. Ismét most a Balatonra már is kezdünk. Modell és hobbi, a Modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Laptiming adásokról sem.